Jól nevelt Ebek kecskeméti kutyasuli bemutató csoportjának tagjai. Ők már nem csupán együtt tanulnak és okosodnak, hanem meg is mutatják tudományukat egy-egy látványos kutyashow formájában is a közönségnek. A bemutató csoport az mindig az iskolának egy ilyen kiválasztott kis csapata a legügyesebb kutyagazdi párosokból. Ezekkel a kutyagazdi párosokkal járunk el meghívásos fellépésekre, vagy kutyás rendezvényre, vagy gyereknapra, mint most is egy ilyen előpróbája lesz a május 31-i fellépésünknek, ahol egy gyereknap készülődik, és ezért jöttünk ki külső helyszínen gyakorolni, hogy itt is szokják a kutyusok az ingereket, a környezetet. A csoport az még egy elég frissen megalakult csoport volt, már tavaly nyáron is egy fellépésünk, vannak a csoport tagjai közül azokból a gazdikból is, de most így a csoport fele gyakorlatilag új, úgyhogy én is nagyon izgalommal várom majd a fellépéseknek az eredményeit. Nem gépeket képzünk, tehát nem elvárások kutya felé, hogy egy ilyen fellépésen teljesen hibátlanul dolgozzon. Általában még érdekes is szokott lenni az, vagy vicces szokott lenni, amikor egy kutya ront, a kutya feláll a helyben maradásból, általában mindig azokon nevetnek a legnagyobbakat a nézők. A bemutató csoport kutyusai bizony már igen nagy tudással rendelkeznek, különféle látványos trükkökkel szórakoztatják a közönséget. A bemutató csoportban már egész magas szinten vannak a gazdik tanítási szempontból, itt már azért sokkal komplexebb dolgokat tudnak a kutyusunk. Maga a csoport összetétele is elég vegyes, mint az ivart nézve, életkort nézve. Az egyik legtehetségesebb kutyusunk most egy kis kopó, aki átvette az én öreg vizslámnak, Samunak a szerepét, és ő fogja a sörös dobozokat szedni, és már tovább lett fejlesztve a trükk, mert ő már dömpert is tol, és egy dömperbe fogja a sörös dobozokat összeszedni. Nagyon ügyesen tudnak a kutyusaink tolatni, egymás kutyusait átugrani, szóval ilyen különböző érdekes, vicces dolgokat csinálnak ilyenkor a kutyusok. Egy-egy fellépés nem csak a négylábúaknak, hanem a csoport vezetőjének, Erikának és a gazdiknak is nagy kihívás. A csoport összefogása önmagában nehéz dolog. Egyrészt mindenki ezt hobbi szinten csinálja, mindenkinek van mellette munkája, munkából esik be edzésekre, akkor heti kétszer találkozunk, hogy tudjunk ugye jól felkészültek lenni egy ilyen fellépésre. A csoport összefogásán kívül a nehézsége még a csoport munkájában az, hogy egy idő után a gazdának már nem csak a kutyáját kell figyelni, hanem a koreográfiai elemeket is, hogy mikor merre kell lépni, mikor kell kifordulni. Itt egy zenés koreográfiára gyúrunk, egy 20 perces zenei anyagunk van, ami alá teszünk egy menetelős, engedelmes blokkot, és a végén van, az nem a végén, hanem az utolsó harmadában történnek a trükksók. Itt ugye az a nehéz a gazdának elsősorban, hogy nem csak a kutyát figyeli, hanem hogy hol helyezkedik el a koreográfiába, hogy tartsa a sort, hogy ne lógjon ki, hogyha kutya ront, akkor mit kell csinálni, hogy ne rontsa a koreográfiának az összképét. Tehát sok mindenre kell már itt figyelni egy kutyavezetőnek. A kutyusoknak nem csak a trükköket kell megtanulniuk, hanem meg kell szokniuk azt a nyüzsgést is, ami egy-egy fellépés során körülveszi őket. Kell szokniuk a kutyusoknak azt, hogy hangos zene mellett, síró, kiabáló gyerek mellett is tudjanak dolgozni. Ezért adtunk például fellépéseket a főtéren, Kecskeméten, mert ott rengetegszer előfordul olyan, hogy oda jönnek, hogy új, de aranyosat simogassuk, és ugye itt is, hogy tudja a gazda kontroll alá helyezni a kutyusát. Azért ezek a kutyák nagyon magasan kézben vannak tartva, tehát azért általában mindig visszahívhatóak, de mondom, nem gépek, tehát ők is hibáznak. A hibázás alatt csak azt értem, hogy előfordulhat olyan, hogy oda megy és megszakul egy kisgyereket, de abból azonnal szinte vissza is hívható. A kutyus, erre törekszünk azért, hogy kontroll nélkül ez ne történjen meg. Tehát fellépések előtt azért pórázon van, mindig gazda mellett van a kutya. A fellépések póráz nélkül történnek, de mivel ott már egy munkaüzemmódban van a kutya, így nagyon kicsi a valószínűség, hogy ebből a munkablokkból kimegy a gazdája mellől a fellépéseken. Általában mindig körül vagyunk szalagozva, tehát van egy ilyen fellépő rész, ilyen, hát nem színpadszerűség nyilván, de egy olyan szakasz a helyszínnek, ahol nem jönnek azért látvány része, de azért nem fognak beszaladni. De volt már ilyenre például, hogy beszaladtak gyerekek, bejöttek anyukák, kivitték, nincs ebből semmi probléma.
A Kutyasuli bemutató csoportjának műsorát legközelebb május 31-én fél 3-kor láthatják a kecskeméti Granada Hotel ingyenes gyermeknapi rendezvényén.